Forstner Csenge által ajánlott Flow Water szénsavas víz. Összehasonlítja Ashbudget ásványvízzel. Kérek egy borrat. Hogy nem éreztem, hogy mennyi volt akkor, akkor most láttam. Szénsavas víz? Hát igen. Még nem mondom meg, hogy melyik. De azért értékelheted. 6. Rontott dolog. A másikat is valami. Kevesebb. Legyünk őszinték. Jó. Na ez mennyi? Mi a különbség? Semmi. Szerintem ez a dobozos nem olyan szénsavas, meg van egy enyhe mellékíze is. Nem, szerintem mégiscsak szerintem borzalmas. 10/2, a spáros még egy olyan 10/7. Egyik se ízlet. De tényleg nem mondanád, hogy ez rohadt szénsavas, 10/5. Erre nem mondanám azt, hogy szénsavas, tehát ugye ebben nem érzem amúgy ennyire. Ez finomabb sokkal. 10/7. Én azt mondom, hogy ez volt a dobozom. Mellékíze van a dobozos.